Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálok, megnézzük, hogy mi újság azoknál, akik hármas kapcsolatban vannak. Az én olvasásomban van egy életvitelszerűen együtt élő pár, és van egy másik pár, akik energetikailag kapcsolódnak, de életvitelszerűen nem élnek együtt. Lehet, hogy naponta találkoznak, hogyha egy helyen dolgoznak, vagy bármi miatt, de az életvitelszerűen nem együtt töltik az életüket. Ami a közös, az a középső személy, mindkét kapcsolatban ő benne van, ettől lesz hármas kapcsolódás, és ezt szoktam én nézni, úgyhogy mi van az egyik kapcsolatban, mi van a másik kapcsolatban, hogyan gondolnak egymásra a felek, és mit éreznek egymás iránt, és a negyedik kérdés az az, hogy mire számíthatunk, hogyan alakul a kapcsolatuk. És még nem tudom, hogy ez egyrészes vagy kétrészes lesz, mert nem szándékozom hosszúra elnyújtani, de sose tudom, hogy mi az, ami jön közbe, hogy ezt így beszéljek róla, úgyhogy neki is fogunk, nem húzom az időt, amit még itt az elején elmondok, amíg megkeverem a lapot, hogy 13-án személyes találkozóra lehetőség minden csatorna nézőnek, női nézőnek, ahol hozzátok hasonló élethelyzetben lévőkkel találkozhattok, és velük is beszéltek, velem is kérdezünk, egymástól válaszolok, és mindenki megoszthatja a dolgát, tehát hogyha vagy ugyanolyan energiaszintre, vagy aki úgy gondoljátok, hogy nem érti meg más a problémátokat, hát itt biztosan olyanokkal találkoztok, aki pontosan érteni fogja, hogy miről van szó, úgyhogy erre lehet jelentkezni. Most beteszem majd az első kommentbe, remélhetőleg sikerül, ezt a regisztrációs linket, mert ezzel sokan kerestek már, hogy nem találják. Még egy-két hely van, ahova lehet jelentkezni, és akkor úgy be is telik a létszám. Úgyhogy ha gondolkodsz rajta, akkor ne havozzál, gyere, mert jó volt az előző is nagyon. No, akkor megnézzük azt, hogy akik életvitelszerűen együtt élnek, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, mi az, hogyan élnek ők, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, hogyan élnek ők abban a kapcsolatban, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Rengeteg olyan körülmény van ebben a kapcsolatban, amitől nem jól működik, így akkor finoman fogalmaztam, viszont nagy valószínűséggel van közös gyermek, vagy van gyermek a kapcsolatban. Ez a gyermek akár lehet olyan, hogy házi kedvenc, de lehet egy közös vállalkozás, egy olyan, amit ők mindketten a saját gyermeküknek gondolják, tehát hogy úgy gondolnak rá, mint egy gyermekre, és ha valódi gyermekről van szó, akkor ez nem feltétlenül kiskorú, hanem az már lehet bőven 30-40 éves, és azt tapasztalom, hogy nagyon sokan 50-60-70 évesen is még a gyermeküket, akik már ugye bőven 40 környéken járnak, még azokat is gyermekként kezelik, és nem egy másik felnőttként, és vice versa is igaz ez. Szóval itt ez a gyermek, ez ilyen sok mindenkit jelenthet, és úgy értsétek, ahogy én ezt szánom, tehát hogy ez a gyermek, ez ilyen nagyon tág értelmezési lehetőséget rejt magában. És van itt a társ, aki nem érzi jól magát ebben a kapcsolatban. Mindjárt megkérdezzük, hogy miért, tehát hogy így az látszik, hogy sok nehezítő körülmény van, nem jó ez a kapcsolat, de ott van a középpontban az a gyermek, aki hát úgy látszik, hogy ezt az egészet összetartja. És megnézzük akkor, hogy mit jelent itt az ellenség, mik ezek a nehezítő körülmények, mik ezek a körülmények, ami miatt ez a kapcsolat itt van.
még mindig itt van, és így van. Nehezítő körülmény az anyagiak. Talán túlzottan is hangsúly van itt az anyagiakon, de mindenképpen egyfajta függőség is jelen van, és az lehet kapcsolati függőség is. Tehát, hogy így egymástól nagyon-nagyon függnek, vagy úgy érzik, hogy hát ők egyedül nem tudnak meglenni. Ugye ez tipikusan egy mérlegdominanciás személynél, tehát akinek ilyen van, de aki a rákoknak is a család az egy ilyen nagyon-nagyon erős köteléket jelent, és ők nem tudják elképzelni, hogy azt hogyan, bár ők könnyebben, mint a mérlegek, ők sokkal nehezebben élni egyedül, mint például a rák jeggyel rendelkezők. És itt még ami a nehézséget okozza ebben a kapcsolatban, a harmadik személy megléte, bár az lehet csak egy ilyen kifogás, hogy a harmadik személy miatt van itt az eltávolodás egymástól, illetve az is lehet, hogy akár valamelyiküknek munkahelyi problémái vannak, és akkor emiatt hát látszólag össze kell tartani a családnak, vagy össze kell tartani ebben a kapcsolatban. Na megnézzük akkor még itt a szomorúságot, hogy az itt mit jelent. Újra és újra a együttélő társnak újra és újra eszébe jut, vagy bevillan az, hogy itt az anyagi nehézségek, ami jelenleg van a kapcsolatban, vagy például egy vállás esetén lehetne, és itt neki nagyon fontos láthatóan, hogy mi lenne ilyenkor, ugye az osztozkodás, tehát maga a kapcsolatnak a nehézségei ebből tevődnek össze, és ő is így, nála is ez mutatkozik. Ha megnézzük akkor, hogy mi újság a másik kapcsolatban, mi van abban a kapcsolatban, akik nem élnek együtt, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, hogy vannak ők, hogy van az ő kapcsolatuk. Hát úgy tűnik, mintha itt éppen egy megújuláson mennének keresztül, akár még az érzelmek megújulása is történhet, de maga a kapcsolatnak a megújulása az biztosan elmondható, sőt, az is elmondható, hogy annak ellenére, hogy nagyon sok akadályozó körülmény van itt, mégis olyan, mintha ez a megújulás, ez pozitív irányú lenne, egy szerencsés irányú változás történne, és az érzelmek is, minthogyha pozitív irányba változnának. Na nézzük még az ellenséget. Na, hogy mi ez a... Itt nehéz reménykednie valamelyik őjüknek, vagy lehet, hogy mindketten úgy élik meg, hogy nehéz reménykedni abban, hogy ebből a kapcsolatból lesz valami, mert itt olyan hirtelen dolgok szoktak történni, olyan váratlan események, amelyek megnehezítik azt, hogy ők kapcsolódjanak egymáshoz, illetve amelyek miatt szinte már reményvesztetté válnak, hogy ebből a kapcsolatból lesz valami. Ez annak ellenére mondom, hogy azt mondtam, hogy a kapcsolatnak a pozitív megújulása látszik. Ez a kettő elkülönül, tehát lehet, hogy pontosan ez edzi meg, ez célozza meg a két ember érzéseit, vagy az egymás iránti ragaszkodását, hogy ennyi nehézség van,
És bizony, tudjátok, van az a mondás, hogy ami nem öl meg, az megerősít. Hát lehet, hogy ez is úgy van, hogyha ez a kapcsolat végül is még tart, annak ellenére, hogy ennyi mindenem mentek keresztül, akkor általában azt jelenti, hogy akkor erősödik a kapcsolat. Tehát itt nagyon az látszik. Na, megnézzük még akkor a halált is, hogy itt mit jelent. Mind a ketten nagyon sokat változnak és gondolkodnak azon a változáson, ami bennük végbe megy. Egyelőre nem biztos, hogy megbeszélik, de van, akinél lehet, hogy már erről beszéltek is, hogy milyen változáson mennek keresztül, így belsőre, így lelkileg milyen változások történnek bennünk. Most hatalmas változtató energiákat élünk meg ebben az évben, szinte éveleje óta végig, és ez folytatódni fog. Kisebb-nagyobb pihenőket most már azért kapunk, majd, de minden energia arra akar bennünket rávenni, hogy változtassunk, és itt az mutatkozik meg, hogy ők is sokat gondolkodnak rajta, hogy hogyan változtassanak, és lehet, hogy ezt meg is beszélik. Akik vannak már olyan kontextusban, vannak már olyan viszonyban, hogy beszélnek a legbelső megéléseikről is. Na, akkor megnézzük azt, hogy hogyan gondolnak egymásra az együtt élő kapcsolatban lévő. Kettőt kérek mindegyiknél, és először a társ mit gondol a középső személyről. Mit gondol a középső személyről, és a középső személy a társáról? Valahogy mind a ketten azt gondolják, hogy ez egy olyan kapcsolat az övék, ami egyszer eldöntöttek, és akkor ez van. És ez lehetséges úgy is, hogy ez tényleg egy törvényesített kapcsolat, de lehetséges úgy, hogy mind a ketten valahol, valamikor, ha nem is törvényesítették, mégis egy olyannak képzelték el, hogy akkor ez most már, amíg élnek, akkor ebben lesznek. És ez látszik pillanatnyilag a gondolataikban is, tehát itt inkább az energiákban inkább a kényszerűséget, tehát az, hogy én megígértem, és nem azt, hogy önként akarok így lenni, hanem a kényszerűséget érzem. Itt nézzem meg a lelkészt is. És itt a társ részéről az érzelmek hát eléggé bizonytalanok már, hogy a másikkal szemben, mármint hogy a középső személlyel szemben eléggé nem is tudja már, hogy mit érez iránta, érez-e még egyáltalán, a vágyait tekintve nem nagyon van miről beszélni. Ezt nem is szívesen mondaná el, hogy ő tulajdonképpen már régóta nem érez vágyat, vagy már egy ideje nem érez vágyat a társa iránt, és ez őt magát is elszomorítja, és nem is biztos, hogy érti, hogy miért történik ez. Hát egyelőre ezt látni itt, és akkor a középső személynél meg ugyancsak ezt látom, hogy ő az a kényszer van itt benne, hogy ők egyszer így döntöttek, hogy együtt vannak, és tulajdonképpen azt, ahogyan ők a mindennapjaikat élik, azt ő szereti. Azt ő szívesen csinálja, amit ott csinálni kell. És bár sokat gondolkodik rajta, hogy azon is, hogy tulajdonképpen a viták ellenére is ő szerencsésnek gondolja, hogy azért így mégiscsak jól el tudnak egymással lenni.
Lehet, hogy van egy olyan szokásuk, vagy olyan szokásokat vezettek be, ami mindkettejüknek megfelel, és, és attól függetlenül, hogy ezek a dolgok pillanatnyilag változóban vannak, mégis, mégis jól éli meg, az leszámítva, hogy hiányzik neki az, hogy meg tudnák beszélni a problémákat, vagy a gondolatait meg tudná osztani, vagy a családdal kapcsolatos dolgokat. Lehet, hogy tulajdonképpen nincsenek ezek megbeszélve, hanem csak úgy el vannak mondva. Tudjátok, amikor mindenki mondja magáét, aztán a másik meg azért, hogy ne legyen vita, akkor kifordul a házból, aztán elmegy, vagy kimegy máshova, csinál valamit. Ez, és akkor aki elmondta magáét, ő úgy gondolta, hogy ő elmondta, hát a másik, ha nem reagált rá, akkor biztos úgy gondolja, hogy jól van. Hát nem, ő csak elment, mert nem akarta hallani. És például ez nagyon gyakran előfordul, és emiatt aztán hát hosszú idő alatt ez így földgyűlemlik, hogy a nézetkülönbség, mert aki nem hallotta meg, hogy miről van szó, az nem is tud róla, a másik meg azt gondolja, hogy de hát ezt megbeszéltük, és akkor innentől kezdve itt olyan, mintha valami ilyesmiről lenne szó, hogy mintha ilyenre jönne rá itt a középső személy, hogy ő a szokásuk, tehát az életük ugye egyébként jól működik, hát ezt leszámítva, hogy mindenki mondja magáért, de közös beszélgetés nincsen. Na megnézzük akkor, hogy gondolnak egymásra azok, akik nem élnek együtt. Ők hogyan gondolnak egymásra? Kettőt, itt is a középső a harmadik személyről, mit gondol, és amit gondol a harmadik személy a középső személyről. No, hát annak ellenére, hogy ők nincsenek együtt, mégis úgy gondolja, hogy kitart itt a harmadik személy mellette, vagy kitart a magányossága mellett is, vagy amellett is, hogy ő egyedül van, ő ezt úgy éli meg, ilyen pozitívnak éli meg, hogy ő kitart a harmadik személy mellette. Na, megnézzük akkor azt, hogy mi ez itt a hűség, mit jelent itt. És az özvegy férfi. Pedig, ugye azt mondtam, hogy kitart mellette, pedig úgy látom, hogy a találkozások során lehetséges, hogy vannak erre utalások, hogy ez nem tetszik mondjuk a harmadik személynek, és például az is előfordulhat, hogy a középső személy fél attól, hogy a harmadik személy annak nem elég az, amit ő nyújt, fél attól, hogy sem testileg, sem egyébként így lelkileg nem megfelelő, vagy nem elég számára, így ahogy a nők jelenleg működnek. A harmadik személy részéről pedig az látszik, hogy ő tulajdonképpen nem tudja, hogy mennyire értékeli ezt a kapcsolatot. Lehet, hogy túlságosan túlértékeli, és nincs is ebben ennyi, mint amennyit ő belelát, vagy túlságosan alul értékeli? Hát megnézzük akkor, hogy mi van itt a bíróval. És a pénz. Mert igen, lehetséges, hogy úgy érzi, hogy a kettejük érzelmeit azt akadályozzák azok amik a családban történnek, akadályozzák, akár a munka is akadályozhatja, de a középső személynek a
a családi vitái, a családi történései, azok bizony akadályozó tényezők az érzelmeknél, és a kettejük kapcsolódásának az elmélyülésénél. Úgyhogy ez az, ami itt a harmadik személynél nagyon is látszik, hogy ezt így éli meg, ezért van itt ez a bizonytalanság, hogy nem tudja, hogy most akkor mi legyen, meg hogy legyen, nem tudja eldönteni. No, mivel túlmentünk a 20 percen, ezért úgy gondolom, hogy akkor most abba hagyom, és akkor egy másik részben folytatom, hogy így jobban lehessen átgondolni, visszatekerni, megnézni, hogy miről volt szó, mert ez most eléggé ilyen sok értelműre sikerült, úgyhogy nézzétek meg, és következik az érzelmek és a hogyan továbbnak a videója. Köszönöm, hogyha ezt is lájkoljátok, ha tetszik, vagy írtok bármilyen kommentet, interakciót, és ne felejtsétek el a személyes találkozást, és gyertek a másikat is megnézni. Sziasztok!